Sziasztok! Ebben a videóban az Archicad új AI vizualizátor kiegészítőjét fogjuk kipróbálni. Mielőtt nekiálltok, nézzétek meg a másik videót, ami a telepítésről és a felmerült hibákról fog szólni. Hasznos, mindenképpen nézzétek meg, mielőtt nekiálltok is a telepítésnek. Ebben a videóban viszont megnézhetitek most, hogy áll, és milyen inspirációforrás tud lenni nektek ez a kiegészítő. Nézzük is meg, hol találjátok meg. Ablak, paletták, AI Visualizer. Magyarhoz is, angol Archicadhoz is fel tudjátok telepíteni, úgyhogy ne aggódjatok, viszont a kiegészítő az angol nyelvű, és angol nyelvű leírást is fogad be. Ezt szem előtt tartva használjatok fordító programot, hogyha magatoktól nem megy. Ha megnyílt a paletta, láthatjátok, hogy van egy kép előnézet része, egy prompt része és egy beállítás halmaz. Mielőtt nekiálltok, el kell indítanotok hozzá az AI motort, enélkül nem fog működni, tehát Start AI Engine-nel indítunk, megjelenik egy ilyen kis ablak, bezárjuk, és egy ilyen fekete szövegdobozos ablak megjelenik, ami elkezdi indítani a programot. Ezzel semmi dolgotok nincs, úgyhogy egy kis időt várva lekapcsoljátok a tálcára, és gyakorlatilag annyi a lényeg, hogy ne csukjátok be. Az előnézeti képen, ami 3D ablakban meg van jelenítve, arról fog egy képet csinálni, tehát állítsátok be a nézőpontot úgy, ahogy szeretnétek látni a képet. Prompt részbe kell beírnotok a szöveget, ami alapján szeretnétek, hogy le legyen generálva a kép. Fontos, hogy a program nem tudja értelmezni azt, amit az Archicad magjába beállítottatok. Tehát nem tudja, hogy az hány emelet magas az épület, milyen anyagokkal van dolgozva, milyen környezetben, mekkora, úgyhogy ezt mind le kell írnotok, hogyha részletes látványt szeretnétek kapni, valamint érdemes a kiadott képnek a technikáját is leírni, hogy ti akvarellel szeretnétek, tusrajzzal vagy realisztikus látványt. Ezt mind meg tudjátok itt adni leírásban, és jobban ragaszkodik jelenleg ez az AI-os kiegészítő a leíráshoz, mint magához a modellhez, ez az én észrevételem, de nyilván ez lehet majd később változni fog. Beállíthatjátok, hogy alatta egy kis csúszkán, hogy mennyire ragaszkodjon a formához. Alatta van a képméret, amit kapni fogtok. Ez fontos azért is, mert nem ugyanazokat a képeket veszi alapul különböző képméretekhez. Tehát nem csak más felbontást, hanem más képminőséget is fogtok kapni, ha mást állítotok be. Alatta van, hogy milyen részletezettséggel is a szöveget mennyire ragaszkodjon hozzá a szöveghez, amit beírtatok. Illetve van egy ilyen Start High VRAM mód, tehát ugye a videókártyát mennyire magasan pörgesse az elején. Ha nagyon bugdácsol a videókártyátok, akkor érdemes kikapcsolni, hát ha úgy jobb eredményt fogtok kapni tőle. Illetve alul van egy ilyen kis pipa, hogy Lock Result. Ez, hogyha generáltok egy képet, és tetszik a stílusa, akkor a stílust tovább tudjátok vinni mondjuk egy másik nézőpontra, viszont soha nem fogjátok ugyanazt a modellt kapni egy másik nézőpontból, hanem egy teljesen újat fog generálni. Ezt jó, ha tudjátok, mert nem a modellt fotózza, hanem a modellről csinál egy képet, és azt tölti föl az AI-nak. Szóval nem a modell tölti föl az AI-nak. Ezért is csak egy képet fogtok kapni, és ez a kép nagyon változékony jelen pillanatában még. Úgyhogy rámentek a generálásra, nézzük is meg, generálás, és ilyenkor várni kell. A gépetektől függ, hogy mennyit, illetve, hogy van egy ilyen kis funkciója elvileg, amit nekem még nem sikerült előhívnom, de létezik, hogyha shiftet nyomtok, és úgy mentek rá a generálásra, akkor elvileg az előző képet veszi alapul,
és nem pedig a modellt, amit az előző képet, amit generált, azt veszi alapul. Ezt jó, ha tudjátok. Amíg várom, addig még azt elmondom, hogy csak 27-es Arricaddel működik jelenleg, viszont elvileg oktatási verzióban is működik. Úgyhogy akinek oktatási verziója van, ő is ki tudja próbálni, ha van elég víramja. Meg is kaptuk az eredményt. Hát látjuk, hogy a promptot egy kicsit szabadon értelmezi, de hát ezért kell egy kicsit részletesebb leírást adni neki, hogyha tudjátok specifikálni jobban, hogy mit szeretnétek látni, akkor nagyobb esély van rá arra, hogy azt kapjátok, amire gondoltok. A következőekben bevágunk pár képet, amit generáltam kb. 2 modellből, és hogy mennyire különböző leírásokkal, mennyire különböző eredményt tudtok kapni. Körülbelül ezeket tudtam kihozni az AI-os kiegészítőből 2024 elején, de remélhetőleg mi is fogunk fejlődni promptírásban, de hogy az AI-os kiegészítő is fogja jobban értelmezni azt, amit szeretnénk. Ti mennyire vagytok izgatottak ezzel kapcsolatban, írjátok meg kommentben, illetve hogyha telepítésre adjátok a fejeteket, nézzétek meg a videót, ami a csatornán fog megjelenni ez ügyben. Várom a véleményeteket, sziasztok!